Az Apple idén eléggé odatette magát Mac vonalon, sorra jönnek ki az új, jobbnál jobb gépek, és árakat is csökkentettek, illetve memóriát dupláztak. Kijött a Mac Mini M4 chippel, amit egyből meg is vettem, ez a fő számítógépem, és ez a valaha volt legjobb árérték arányú Mac gép, 300 000 forintos listáron brutális vétel. És most kiadták az M4-es chippel szerelt MacBook Air-t is, ami úgy az emberek 90-95%-ának tökéletes laptop lesz. Belerakták a remek M4-es chipet, megkapta a MacBook Pro kameráját, a RAM méretét megduplázták, picit nagyobb aksi is került bele, és közben csökkentették az árát is. Az előd M3-as R8/256-os változatban 530 000 volt, ez most 16/256-os változatban 500 000 forinton indít listáron, oktatási kedvezménnyel 450 000 forint. Ennyi pénzért ez a legjobb laptop jelenleg a piacon, és bő 4 év után elérkezett az idő, hogy erre a gépre lecseréljem az M1-es R gépemet, amit nagyon szerettem, és hogyha utaztam, mindig ezt vittem magammal dolgozni. Ez a videó nem egy sima teszt lesz az M4-es R-ről, abból úgyis lesz egy csomó. Ebben a videóban megnézem, hogy mi változott az M1-es R óta, azzal fogom összehasonlítani, mert szerintem ez az első új MacBook Air, amire megéri lecserélni a 4-5 éve használt M1-es R gépeket. Én Renátó vagyok, kezdjünk! Bár a kicsomagolás is olyan, hogy mindenki tudja, mi lesz a dobozban, de én is és sokan mások is imádják ezeket a videókat, szóval nézzük meg, milyen is kibontani az új gépet. A nagy dobozt középen le kell tépni, hogy elénk táruljon a MacBook doboza, ennek az alján le kell tépni a két kis ragasztót, nincsen műanyag. A dobozon láthatjuk, hogy az alapgépet vettem meg, M4-es chip, 16 GB RAM és 256 GB-s tárhely. Legfelül maga a gép van, alatta a MagSafe töltőkábel, ami a gép színéhez passzol, illetve egy kis tasakban van egy nagyon rövid üzembehelyezési útmutató. Ez alatt pedig a töltőadapterünket találjuk, ami 30 W-tal tölt. A gépet most Starlight színben vásároltam meg, ennek az az egyetlen oka, hogy mindenki az új kék színt nyomja, és abból lesz egy rakat majd a használt piacon évek múlva. Az ezüstöt azt pedig már kicsit unom, ez a csillagfény szín viszont ritka lesz, mint a fehér holló, szóval egy kicsit előre gondolkodtam, meg amúgy szerintem ez a szín is elég királyul néz ki. A sötét éjfekete az is marha jól néz ki, egészen addig, amíg nem kezded el használni, brutálisan meglátszanak rajta az ujjlenyomatok, szóval azt senkinek sem javaslom. Nos, hát ilyen a csillagfény, azaz a Starlight színű új M4-es R. Az M2-es MacBook Air óta megismert dizájnt kapjuk, nincsen meglepetés, szerintem eszméletlen jól néz ki, és a teljes aluház nagyon prémium hatást kelt. A méreteit imádom a legjobban, az M1-est is csak bedobtam a hátizsákomba, és sosem vettem észre, hogy ott van. Ez is ugyanúgy könnyű és vékony. 1,13 centi vékony és 1,24 kilót nyom. Portok terén a mágneses MagSafe töltőport mellett két Thunderbolt 4-es USB-C is van, ez egyből egy újdonság a korábbiakhoz képest. Az M1, M2 és M3-as variáns Thunderbolt 3-at használt, ez így gyorsabb lett, az elméleti adatátviteli sebessége a duplájára nőtt. A 3,5 mm-es jack az pedig továbbra is adott. Portok terén itt ugye, amiben még jobb a régebbi M1-es R-hez képest, hogy a MagSafe port miatt, hogyha azon töltjük, marad 2 szabad portunk, míg a régit, ha töltöttük, akkor már csak egy porttal gazdálkodhattunk, emiatt is vettem hozzá annó egy ilyen Apple-ös adaptert, kemény 30 000 forintért, ami mindig lógott ki a gépből, hogyha több port kellett. Nos, hogyha felnyitjuk a fedlapot, akkor nem találunk semmi újdonságot az előző 2 generációhoz képest, de az M1-hez képest több eltérés is van. A leginkább szembetűnő az a kijelző, sokkal vékonyabbak a kávák, ezáltal 13,3 helyett 13,6 hüvelykás a kijelző az újabb gépen,
ami remek, mert így a menüsor pluszban elfér felül, ennyivel nagyobb területtel lehet gazdálkodni, ráadásul a fényerő is nőtt 100 nittel, ami kültéren igencsak észrevehető tud lenni. A kijelző felbontás nem változott, ugyanúgy tudja a teljes P3 színskálát és a True Tone technológiát mind a kettő, a képfrissítés 60 Hz mindegyiknél, a különbség csak a méret és a 100 nittel nagyobb fényerő az M4-es javára. Ez a kijelző remek, tényleg remek élességgel és színekkel dolgozik. Egyetlen MacBook Air tulajtól nem hallottam, hogy nem volna vele elégedett, de persze a konkurensek kínálnak ennél jobb paneleket ezen az áron, 120 Hz képfrissítéssel és akár OLED technológiával is, ezt el kell ismerni. A kijelző fölött is van változás, méghozzá a selfie kamera, ami az új modellnél sokkal jobb. A régi gépen 720p-s volt, ez viszont a MacBook Pro-ból érkezett 12 megapixeles 1080p-s és tudja a Rivalda fény funkciót, azaz dinamikusan lekövet, vannak portrémód effektek is, van stúdiófény effekt, illetve van íróasztal nézet, amivel úgymond top-down felvételt tudsz készíteni, hogyha valamit az asztalon mutatna be az ember videokonferencia közben, ezzel megteheti. Mikrofonok terén is van változás, az újabb gépbe jobb mikrofonok kerültek, amik AI zajszűrést is tudnak, zajos környezetben ki tudja szűrni a háttérzajt. Ezen a vágóképen megmutatom, milyen a képminőségbeli különbség a kettő között, azért az újabb észrevehetően szebb felvételt készít. Ahogy lejjebb haladunk, van különbség a hangzásban is. A régi gépnél a billentyűzet két oldalán vannak a felfelé néző hangszórok, ez sztereó hangrendszer. Az M4-es R-nél itt hátul vannak a kijelző és a géptest között és a kijelző felé néznek, és 2 helyett 4 darab hangszórót építettek bele. A tesztjeim alapján az új egy kicsit halkabban szól, viszont sokkal tisztább minden tartományban, több a basszus is. A régi ugyan hangosabb egy picit, de főleg magas hangerőn hajlamos torzulásra. Megpróbálom videón keresztül megmutatni a kettőt így, nem tudom, hogy mennyire jön át, de egyébként élőben baromi jól szól az új. A billentyűzet ugyanaz a technika, csak az újabbnál egy picit nagyobb lett a felső sor, a funkció billentyűk teljes méretű gombokat kaptak, a régebbi modellen pedig keskeny gombok voltak. A gépelési érzet kiváló, viszont itt a régi gépnek egy icipici előnye van, mivel ugye ez még az ikonikus ék dizájnt kapta, azaz a billentyűzet egy kicsit magasabban volt, mint a csuklótámasz rész, és van ugye egy kis lejtése, így kényelmesebb volt gépelni, és a csuklodat sem vágta a gép széle. Ellenben az új modellnél, hogyha oldalról megnézzük, teljesen egyenes a test, egy hajszálnyival kényelmetlenebb így a gépelés, de nagyon-nagyon jó írni rajta így is. A trackpad is ugyanaz a technológia, csak egy kicsit változott a mérete, nem olyan magas, viszont szélesebb, szóval effektíven nincs különbség, a MacBookok trackpadjei pedig mindig a legeslegjobbak a piacon. És itt véget is értek a külsőségek, összességében nyilván a nagyobb és jobb kijelző, valamint a szebb hangzás miatt az M4-es nyeri az összehasonlítást, a design az meg nyilván szubjektív. És akkor ugye mi van belül? A fő lényeg. Maga a szoftver az ugyanaz mind a kettő gépen, az Apple nagyon sokáig támogatja a régebbi gépeket is, a macOS 15.3.2 fut mind a kettő gépen. Nem tudni, hogy az M1 az még hány évig lesz frissítve, szerintem minimum 2-3 év még biztosan van benne. A macOS-ről nem beszélnék nagyon, mert igazából aki ismeri, tudja milyen, aki meg nem, erre vannak külön bemutató videók. A fő lényege szerintem a stabilitás, a hatékonyság és az, hogy mennyire természetesen összedolgoznak más Mac gépekkel, iPad-ekkel, iPhone-okkal, fülhallgatóval, HomePodokkal, tényleg bármilyen Apple eszközzel. Mind a két gép támogatja az Apple Intelligence-t, de egyelőre csak akkor működik, hogyha angol nyelven használod a számítógépeket, ezt a beállításokban jelzi is, ez remélhetőleg majd változik a közeljövőben. De sokkal érdekesebb, hogy milyen hardware van a gépekben. Egyrészt a memória duplázódott, 8 helyett már 16 giga az alap, másrészt az új M4-es chip 8 helyett 10 magos és bivajerős. Ezen az áron Windowsos gépek
ennél jóval gyengébbek szoktak lenni. Ez a chip van a Mac Mini-ben is, én ezzel dolgozom, 4K-s videókat vágok, tökéletesen hangtalanul megoldja és minden villámgyors. A MacBook Air-ben annyi limitációja van, hogy aktív hűtés nincs, tehát nincsenek a gépben ventilátorok, csak az alutest adja le a hőt. Ez alapesetben egyáltalán nem probléma, mert az Air gépek nem arra vannak tervezve, hogy egész nap professzionális videószerkesztést, programozást vagy képszerkesztést csináljanak rajta. Hogyha komoly feladatokkal küldi meg az ember, és azok a feladatok sokáig tartanak, akkor a gép át fog melegedni és vissza fog venni a teljesítményből, de nyilván olyankor is nagyon erős marad, csak melegszik. Emiatt kifejezetten napi több óra professzionális feladatra nem ez a gép van kitalálva, arra vannak a Pro modellek. Normál használati mód esetén, vagy hogyha csak szakaszosan adunk neki hatalmas erőt igénylő feladatokat, akkor tökéletesen megoldja. Ez a gép az emberek 90-95%-ának van tervezve, akik neteznek, cikkeket olvasnak, Office programokat használnak, tanulnak rajta, leveleznek, filmet néznek és hasonlók, de tökéletesen alkalmas videók vágására is, vagy képszerkesztésre is, szóval simán meg tudtok csinálni vele bármilyen 4K-s projektet, vagy nyers fotók szerkesztése is problémamentes. Viszont ezekben a feladatokban amúgy az M1-es gép is a mai napig nagyon ügyes, csak nyilván egy kicsikét lassabb. Amikor megjelent, akkor sem volt gond a 4K-s videóvágással. Én 2 évig ezt a gépet használtam minden nap a YouTube videók készítéséhez, és tökéletesen elégedett voltam vele. Persze videóvágás közben elég szépen melegszik, exportálásnál forró volt, olyankor be is lassult, na meg ugye a 8 GB RAM sem segített ezen, de attól még tökéletesen használható, csak több időt kell tölteni ilyenkor a várakozásokkal. Az M1-es Air máig nagyon gyors, akárcsak, hogyha böngészel, vagy ahogy nyitogatod az appokat, akkor is azt érezni, hogy gyors, de hogyha mellé rakod az M4-est és ugyanezeket csinálod rajta, akkor egyből észreveszed, hogy hoppá, ez azért érezhetően sokkal fürgébb. Na nézzük a benchmark teszteket, azzal a legkönnyebb számszerűsítve összehasonlítani a két számítógépet. Megcsináltam a speedometer böngésző tesztet, hogy mennyire responsív a kettő böngészés közben, különféle feladatokat szimulál ez. Látható, hogy az M4 azért lényegesen több feladatot meg tud oldani ugyanazon idő alatt, látható egy bő 45%-os előnye javára. Lefuttattam a Geekbench CPU tesztet is, itt körülbelül 71%-os előnye van az M4-nek. Majd megnéztem a Cinebench stressz tesztet is, ahol sokkal-sokkal gyorsabban végzett az M4-es, és körülbelül 60% az előnye. Megnéztem a grafikai teljesítményt is a Geekbench segítségével, itt az M4-es gépnek több mint 50% előnye van. A 3D Mark Wildlife Extreme-et is és a SolarBay-t is lefuttattam, hogy a játékokról is kapjunk valamennyi infót. Wildlife Extreme-ben körülbelül 73%-kal erősebb az M4-es, átlag 19-32-es sáv helyett 30-60 képkockával futtatta végig, ami nagyon nem mindegy játékok szempontjából. A SolarBay-en pedig több mint kétszeres, 137%-os előnye van az M4-esnek. Egyébként én nem próbáltam játszani ezeken a gépeken, de erről vannak remek videók a YouTube-on, az M4-es chip már képes egy csomó jó játékot élvezhetően futtatni, az M1-es az pedig egyáltalán nem. Akit érdekel, keressen rá, tényleg meglepő, hogy milyen címeket el tud futtatni megfelelő minőségben az új gép. Néztem egy kis képszerkesztést is, Lightroom-ban 150 darab 33 megapixeles nyers fotót exportáltam ki JPG-be, a különbség elég hatalmas. Photoshopban pedig 150 darab fotóra adtam le egy automatizált feladatot, hogy tegyen mindegyikre blurt és méretezze át, majd mentse el őket, az idő megtakarítás elég jelentős. És végül egy szokásos 4K-s projekt export teszt, van egy tesztprojektem, amivel mindig megmérem a gépeket. Pár perc előnye van az újabb gépnek, ez nem sok, viszont hogyha ugyanezt a tesztet megcsinálom úgy, hogy export közben dolgozom Photoshoppal, Canvával, azaz a háttérben fut az export, úgy a különbség óriási lesz, de itt nyilván a dupla akkora RAM elég sokat segít. Az egyik gépen kávészünetet kell tartani export közben, a másikon mehet közben is a munka, ez a különbség a kettő között hatékonyságban. A tesztek közben egyébként a magasabb órajelek miatt lényegesen melegebb az M4-es háza, sajnos nincsen termálkamerám, így nem tudtam lemérni a hőmérsékleteket, de érezhetően jóval forróbb a gépház közepén, itt középen felül.
normál használat során viszont egyáltalán nem vészes, csak akkor, hogyha húzamosabb ideig hajtjuk, mint én ezekkel a tesztekkel. És nézzük meg a tárhelyet is. Mind a két gépben 256 GB-s alap SSD-k vannak, és itt ugye az M1-es gépbe annó elég jókat szereltek. Blackmagic teszten egy kicsit az M1-es gyorsabb, ez az egyetlen oldala a gépnek, ahol jobb tud lenni az újabbnál. Egyébként a nagyobb 512 GB-s vagy 1 terás és 2 terás változatokban jóval gyorsabb SSD-k vannak. A 256-os tárhely alapvetően azért kevés manapság, de precízen rendszerezve és külső SSD-n videót vágva nekem elég, körülbelül 70 GB szabad helyem van 4 év használat után, de azért ennyi pénzért illene dupla ekkorát adni alapból. És hogyha már itt vagyunk a tárhely kérdésben, nézzük meg ezt az új Thunderbolt 4-es portot is. Van nekem egy külső SSD házam, ami támogatja a Thunderbolt 4-et, van benne egy Samsung 990 Pro SSD. Egy körülbelül 50 GB-s iMovie projektet másoltam át SSD-ről a gépre, az M1-esnek ehhez 61 másodperc kellett, míg ugyanez a feladat 21 másodperc volt az M4-esen, tehát ha van Thunderbolt 4-et kihasználni tudó külső tárolód, a különbség akár háromszoros is lehet. Hogyha összegezzük a tesztek eredményeit, akkor azt láthatjuk, hogy nyilván a kettő gép között már nem 10-20%-os különbségekről beszélhetünk, amit általában évente kapunk egy generációváltáskor, hanem itt már van 4 generáció különbség a két gép között, és esetenként 70-80% vagy akár több mint 100% előnye is van az M4-es variánsnak, ami azért már elég komolyan érezhető minden téren. Végezetül nézzük meg az aksit. Nyilván itt nem teljesen fair a küzdelem a kettő között, mert a régebbi gépemben már több mint 4 éves aksi van, ami jelenleg 88%-os állapotú 205 ciklus után. A tesztek előtt feltöltöttem mind a kettőt 100%-ra, majd ugyanazokat a benchmark programokat letöltöttem, megcsináltam a hangzásteszteket, felvettem a vágóképeket, és az előbb bemutatott feladatok mentek le rajtuk egyszerre. Mindkettőn 50%-ra állítottam a fényerőt, és itt látható, mennyi maradt bennük a tesztek végén, 84% az M1-es és 86% az M4-es R-ben. Ennek alapján kb. Az mondható el, hogy egyformán nagyon jó üzemideje van mind a kettő gépnek. Azt vettem észre, hogy ha a GPU intenzív program fut, akkor az M4-es gyorsabban merül, ha viszont proci intenzív vagy csak simán általános használat van, akkor pedig az M4-es gép jobban bírja. Az M4-es chip 6 energiatakarékos maggal rendelkezik, míg az M1-es 4-jel, és ezek is tudják kezelni a feladatok nagy részét, így eleve takarékosabb a gép, és ritkábban izzítja be a teljesítménymagokat. Valószínűleg ez lehet az oka, hogy az alapfeladatok esetén kevésbé merül. Az Apple egyébként 18 óra akku üzemidőt ígér az M4-es R-re, ami bőven elég egy teljes napnyi munkaidőre, és ebben az M1-es is ugyanúgy nagyon jó volt, szóval alapvetően az üzemidő az nagyon hasonló, csak az öregedő aksik miatt nyilván az M1-es gépekből már kevesebbet lehet kihozni pár év használat után, de láthatóan még most is elég jól bírja az enyém. Tavaly csináltam egy videót, amiben azt mondtam, hogy az M1-es R 2024-ben is nagyon megérős gép, és ez 2025-re is igaz. Nyilván újonnan már nem igazán lehet ezt beszerezni, erre ott a használt piac, ahol amúgy elég jól tartja az árát, simán 200 000 forint fölötti áron mennek, aki pedig ennyi pénzt tudna meg gépre szánni, de kell neki a remek teljesítmény vagy a macOS, 2000 000 forint körüli áron egy nagyon-nagyon jó laptopot tud vásárolni az M1-es R személyében, így ezt továbbra is ajánlom használtan is. Átlag felhasználásra még mindig évekig jó lesz és támogatják is. Az Inteles variánsokat azokat pedig el kell felejteni. Ha pedig eleve M1-es R géped van, és tényleg annyira alapfeladatokra használod, mint hogy csak böngészel rajta vagy filmet nézel, és tökéletesen elégedett vagy vele, akkor neked még mindig nem éri meg leváltani, mert ezekhez még mindig egy brutál jó gép az M1-es R. Ha viszont már tartasz attól, hogy majd aksit kell benne cserélni, vagy elhasználtad, elkoptattad a gépet, a billentyűket, és gondolkoztál, hogy vennél egy újabbat, esetleg kell egy nagyobb teljesítmény, mert néha játszanál, vagy tényleg többször dolgozol videókkal és fotókkal, akkor az M4-es MacBook Air az. Ez az első gép, amit jó szívvel tudok ajánlani, mert ez már érezhető előrelépést ad a pénzedért, ami az M2-es és az M3-as variánsokról véleményem szerint nem mondható el. 500 000 forint listáron, 450 000 az oktatási kedvezménnyel,
ennyi pénzért összességében bármelyik Windowsos laptopnál jobb számítógép a MacBook Air M4. Részemről ez egy nagyon-nagyon ajánlott vétel. Ha már néztétek a külföldi teszteket is, én is ugyanazt mondom, amit ők, jelenleg ez a legeslegjobb laptop, amit ezen az áron megvásárolhatsz. A teszt után a régi gépemet eladom, írjon rám, aki megvenné, 220 000-ért vihető és 235-ért a gyári Apple adapterrel együtt, eredeti dobozában, gyönyörű állapotban. És akkor még a végére nézzünk egy kis matekot. 400 000-ért vettem ezt kicsit több mint 4 éve, és most kaphatok érte 220 000-et. Ezt 500 000 forintért vettem, tehát hogyha eladom az M1-est, akkor 280 000-et kell hozzátennem az M1 árához, hogy ezt megvehessem. Hogyha ezt is használom 4 évig, akkor összesen 400 plusz 280 000-et költöttem laptopra, 680 000-et 8 év alatt, ami évente 85 000, havonta körülbelül 7000 forint, és akkor még nem számoltam bele, hogyha mondjuk ezt 4 év múlva eladom, mondjuk 220-250 000 forintért. Havonta 7000 forint ezekért a gépekért, szerintem zseniális vétel, főleg, hogyha még pénzt is keresel velük, ahogy én teszem. Ti hogy látjátok a MacBook Air témát? Van ilyen gépetek, vagy vennétek? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha hasznos volt a videó, akkor nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Viszlát a következő videóban, sziasztok!